Sziasztok! Megnézzük, hogy a mai napra milyen üzenet érkezik. Mi az a 3 lap, amelyik útmutatást szeretne adni nekünk? Kelyhek 10-essel a beteljesülés lapja érkezett, aztán a kardok 2-essel a béke lapja, és a harmadiknak a mágus. Ez önmagában is mind a 3 lap nagyon-nagyon szép, mert a kardok 2-ese mondjuk a másik paklikban egy döntésképtelenséget jelent, egy olyan úgy van ábrázolva, hogy be van kötve a nőnek a szeme, és akkor ott van a 2 kard, és nem tudja eldönteni, hogy most merre menjen, jobbra-balra, mit csináljon. Itt viszont békeként van ábrázolva, hogy ezzel a 2 karddal tulajdonképpen olyan, mintha letennénk a fegyvert, hogyha már nem akarnánk küzdeni. Mert a mágus lapjával nekem azt is mondják ezek a mai üzenet, hogy annyi más lehetőségünk van, mint a küzdelem, a harc, a másikaknak a legyőzése. A mágussal azt is megtehetjük, hogy nem legyőzzük a másikat, hanem együttműködünk vele. És a béke lapja itt azt jelenti, hogy kezet fogunk, és azt mondjuk, hogy oké, elismerem, hogy te is jó vagy, te is elismered, hogy én is jó vagyok, akkor mi lenne, ha a 2 jó dolgából egy még jobbat hoznánk ki? Mert mind a 2 jók vagyunk a magunk nemében, és ha összedugjuk a fejünket, és megpróbálunk kiötölni belőle valami közösen, akkor egy sokkal jobb dolog kijöhet, hiszen itt van a mágus lapja is, aki meg azt mondja, hogy csak rajtunk múlik az, hogy milyen eszközöket veszünk igénybe. Mert minden lehetőségünk megvan, minden eszköz igénybevételére, de ezért jó, hogyha együtt tudunk működni egy másik valakivel, egy hasonlóan profival, vagy akivel jól működnek együtt a dolgok, mert akkor, ha ez sikerül, akkor elérkezhetünk a beteljesüléshez, a kelyhek 10-eshez, tehát egy érzelmi megvalósuláshoz. És ezek a lapok szólhatnak kapcsolatról is, amikor például van egy párkapcsolatunk, és abban állandóan csak a saját igazunkat szeretnénk érvényesíteni, vagy megvan egy párkapcsolatról a saját elképzelésünk, az, hogy mit tudom én, a másik fél, annak ezt kellene csinálnia, meg miért nem azt csinálja, meg én tudni akarom, hogy mit csinál, és itt ez a kardok 2-es azt mondja, hogy hagyd már abba ezt, és ne akarj mindent tudni, engedd el a kontrollt, engedd el az irányítást, engedd el azt, hogy te akarod megmondani, hogy hogyan a jó. Nem biztos, hogy úgy jó, mert a másik is pont olyan jó ezekben a dolgokban, vagy másban, mint te, és az ő elképzelése is lehet jó. Tehát például egy párkapcsolatnál, amikor nem értjük, hogy a másik mit csinál, nem értjük, hogy miért csinálja, de ha mi úgy döntünk, hogy vele vagyunk, akkor valószínűleg megvan bennünk az a bizalom, hogy ő azért van velünk például, mert ő is bízik bennünk. És ha velünk van, akkor ő azon munkálkodik, hogy nekünk jó legyen. Tehát ide kell egy ilyen bizalom, hogy elfogadjuk, hogy a másik az ő
szintjén megteszi azt, amit tud, és azért, hogy ez nekünk közösen jó legyen. De ez a nekünk közösen jó legyen dolog, ez csak akkor tud működni, ha elfogadom, hogy ő mindent belead. És igazság szerint, ha valaki mindent belead, amire éppen képes, akkor azzal megadja a legtöbbet, amire ő képes. Ha nekünk ez nem elégséges, akkor nem a másikkal van baj, hanem velünk, mert nekünk nem elég. És akkor ezen nekünk kell elgondolkodni. Tehát ez egy nagyon alapnak kellene legyen, de nem így éljük meg sajnos az életet, mert nem ezt tanítják meg, hogy mindenki csak pont annyit tud nekünk adni, amennyire ő velünk szemben képes. Amennyit mi is adunk neki, és amennyit megengedünk a számára, hogy ő mennyit adjon. És azért, hogy ő nem ad többet, azért nem ő a hibás, hanem senki sem hibás. Ő csak ennyit tud. És ez a legnagyobb tanítása talán ennek a mai 3 lapnak, hogy fogadjuk el azt, hogy amit kapunk, a másik fél ennyit tud adni. Mindegy, hogy miért. Lehet, hogy szerintünk tudna többet is, lehet, hogy szerintünk tudna másképp is, de az csak szerintünk, az a mi gondolatunk, és nem az övé. És ez a legnehezebb. Viszont a mágus képességünkkel mindegy, hogy mit kapunk, azt mi tudjuk korrigálni, és ki tudjuk belőle hozni a kelyhek 10-es állapotot, de ahhoz úgy kell hozzáállnunk. Úgyhogy a mai üzenetnek ez a lényege, hogy fogadjuk el, hogy a másik ember, vagy a másik dolog, amivel kapcsolatosan döntenünk kellene, az pont annyi, amennyire ő képes, és nekünk meg mindenünk megvan ahhoz, minden eszközünk, bármennyire is nem hiszünk benne, mégis így van, minden eszközünk megvan ahhoz, hogy kihozzunk belőle valami jót. Csak legfeljebb nekünk kell nézőpontot váltani hozzá, és ez a kihívás benne. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, köszönöm, ha feliratkozol, hogy megírod, hogy neked mi a kihívás, például egy ilyen kardok 2-es helyzetben, számodra mennyire kihívás ez, hogy elfogadni a másik részéről azt, hogy ő csak és annyit tud adni, amennyit tud, és nem bírálni érte őt. Szóval ilyesmit is szívesen elolvasok, ha megosztod. Úgyhogy minden jót kívánok nektek, sziasztok!